20 éve van jelen a prémium kültéri VPC burkolatok piacán a Weldek Kft. A vállalkozás a kezdetekben nyílánzáró gyártással foglalkozott, majd hamar a téli kertek külső és belső árnyékolók gyártása és forgalmazása is a napi munkájukká vált. Mára már pedig Magyarországon a Weldek Kft. Egyedüli gyártóként van jelen a VPC burkolatok piacán. Komáromban megkezdtük 7 évvel ezelőtt VPC műanyag padlóburkolat gyártását. Ez azt jelenti, hogy nem egészen műanyag, a műanyagnak a pozitív technikai sajátosságait ödvözli a fának a megjelenésével, és akkor ebből egy olyan burkolatrendszert tudunk előállítani, ami teljes mértékben gondozásmentes. Az egyedülálló termékeket a többi közt úgy fejlesztették ki, hogy akár a kertben, akár közületi helyeken hosszú évekig használható legyen, mindezt úgy, hogy a tisztítás is higiénikusabb és egyszerűbb a hasonló termékeknél. Ez a mi innovációnk, ezt mi találtuk ki, hogy van egy ilyen negatív és pozitív túlnyúlása a decknek, és akkor kizárjuk ezt a rést, sokkal homogénebb, egységesebb a felület, és nem tud beütközni semmilyen hossz. Ezt a vendéglők esetében például most már lassan előírássá fog válni, hogy teljesen takaríthatóvá kell tegyék a teraszukat. Így már rákcsáló sem költözik alá, már nincs mit ennie. Győrben a Mécs László úti bútorüzlet parkolójában várják jelenlegi és leendő ügyfeleiket, ahol a bemutató teremben a cég termékei megtekinthetők és kipróbálhatók. A munkatársak pedig minden felmerülő kérdésre válaszolnak és segítenek kiválasztani a legjobb terméket. Terasz esetében fontos az, hogy ez egy épülethez kapcsolódik, az épületen van-e szigetelés, hány évszakban szeretné használni magát a pergoláját, 4 évszakban, vagy pedig csak egy árnyékolási megoldást keres. Ha a teraszról beszélünk, egy teraszburkolatról, akkor a régi burkolattal történik-e valami, ezt föl kell szedni, nem kell fölszedni. A színeknek az összehangolásában is tudunk segíteni, mert itt az irodában meg tudja nézni a különböző variációkat, kombinációkat, és akkor még nagyon fontos, hogy ha van neki egy pergolája vagy egy terasza, azt sok esetben homlokzati síkon is árnyékolni szeretné. Ugye, mert a nap, amikor megy le, vagy éppen kell föl, akkor ahhoz, hogy az használhatóvá váljon a terasza, azt mindenféleképpen ki kell zárni valamilyen módon. És akkor még itt jön be ennek az évnek az aktuális problémája, a szúnyog, és akkor a szúnyognak a kizárás és a teraszunkon egy fontos dolog, és akkor erre is van megoldás. Az egyre melegebb nyaraknak köszönhetően a Weldek egyik sikerterméke a hőszigetelt lamellával ellátott bioklimatikus pergola, ami a hőségben is kellemes hőérzetet nyújt. Ez azért jó, mert hogyha a nap fölhevíti a alumínium tetőt 70 fokra, és te ott állsz alatta, és ebben nincsen hőszigetelés, akkor azt a 70 fokot érezni is fogod a testeden. Hogyha van benne hőszigetelés, akkor ez sokkal kellemesebb érzetet nyújt. És ezt most az emberek rájöttek, meg ki tudják próbálni ezt a fajtát is, azt a fajtát is, és érzi, hogy van közötte valóban nagy különbség. A győri bemutató teremben hétfőtől szombatig 9 és 17 óra között várják az érdeklődőket a Möbelix parkolójában.